A Keszthelyi Televízió 1138 híranyagot készített 2023-ban. Helyi, regionális és országos jelentőségű történésekről is beszámoltunk. A médium célja, hogy minél szélesebb perspektívát mutasson be a nézőknek, segítse, tájékoztassa őket. Mi kell ehhez? Felkészült, alapos újságíró és jó partnerségek. Hásfalvi Ákos, televíziónk felelős szerkesztő műsorvezetője köszöntötte az újságírókat a Szabad Sajtó napján. Ünnepi beszédében szólt az elődökről, a szakmai elhivatottságról, a Covid alatt végzett nehézségekről, és arról, hogy a pontosság kérdése még inkább felértékelődött manapság. Mi ad erőt? Sok minden változott, de a szakma iránti elkötelezettségen kívül van még egy dolog, ami mindennél többet jelent. A néző, az olvasó, a hallgató. A főszerkesztő dicséreténél még többet ad egy telefon, egy nézői levél, vagy az utcán szóban kapott elismerés attól, akiért mindezt csináljuk. Víg László országgyűlési képviselő hangsúlyozta, változtak a viszonyok 48-hoz képest. A 176 évvel ezelőtti helyzettel ellentétben ma már a sajtószabadság adott. A 12 pontban leírták, hogy kérik a cenzúra eltörlését, a szabad sajtó megjelenését. Hál' Istennek ma olyan világot élünk, hogy ezért nem kell küzdeni, hiszen a sajtó bármit megjelentett. A sajtó nagyon sokat segít nekünk abban, hogy a munkánkat végezzük, információkat adnak a polgárok részére, segítik a polgárok életének vitelét, úgyhogy nagyon nagy köszönet az irányukba, amit tesznek, és amit letesznek az asztalra, büszkék vagyunk rájuk. Idén a Zalavár megyei katasztrófavédelmi igazgatóság vezetője is mondott beszédet. Takács Otto Alajos hangsúlyozta az újságírók munkájának fontosságát, mint fogalmazott, a nagy tüzeket a lánglovagok mellett a médiumok dolgozói oltják el. Nekünk nagyon sokat segítenek a sajtó munkatársai abban, hogy azok a cikkek, amik megjelennek mi honlapunkon, és a preventív jellegű cikkek, tehát a lakosság irányába a megelőzést szolgálják, ezeket a cikkeket átveszik a sajtó munkatársai, és minél szélesebb körbe terítik, ez számunkra mindenképpen egy nagyon hatékony és jó megelőzést eredményez. Ezt szerettem volna ezzel érzékeltetni. A Szabad Sajtónapi ünnepség kötetlen beszélgetésekkel zárult.